Áron, föl! 3 volt, hajrá, víz, hajrá! Mirko, figyelj oda! Úgy van! Legyenek meg az emberek, fiúk! Nincsenek meg az emberek! Földszínnek 2 van! Miért van 2 neki? Mi van? Mirko, gyere, rúgjad! Mirko, rúgja! Szabadon! Többi jöjjön föl felező vonalig! Milán, unod! Igen. 3 óráig laktam a pályán. Mert elvette onnan, és onnan nem kéne elvinnie, hogy tudják, hogy a kapus hol foghatja meg. Indulj el! Indulj el! Bátran, Áron, bátran! Legyen embered! Viktor! Viktor! Legyen embered! Gyere földszín! Gyere balra! Hajrá, víz! Jonathan! Bátrabban, fiúk! Jöjjünk kifelé most már! Följebb, Jonathan, följebb! Ő az embered! Gyere Milán, gyere Milán, gyere Milán! Gyere kijebb Milán, gyere kijebb! Hunor, följebb! Segíts neki, előre! Tovább, tovább megy a labda! Van terület. Hajrá, fiúk! Azaz! Két utol már, két utol! Úgy van, segíts neki Milán, el vagy bújva! Gyere, megvan az, fiúk, harcoljunk már érte! Harcolj érte, keményen! Úgy van, Hunor! Középre, Milán, középre! Gyönyörű! Hunor, gyere, támadj, Hunor, támadj! Menjen már el! Már több mozgás kell, nagyon kevés! Azaz! Milán mellett passz, úgy van! Gyerünk Milán, tovább! Menjünk föl! Hajrá, víz! Kell a passz, olykor, ne legyen embered! Gyere Noel, gyere Noel! Úgy van! Nem baj, nem baj! Gyere Milán, Milán, Milán! Kezdtes, Viktor, kezdtes! Jonathan, mögötted, Jona! Mögötted az ember! Noel, gyere följebb egy kicsit! Följebb, Noel! Föl az a Mirkoé! Gyerünk, Áron! Tovább! Nem a villás! Gyere vissza, Levi! Most jó. Gyere, segíts neki! Az jó. Lőj! Szeri bácsi levízik az alába. Kirúgtad, de én vagyok a Levi. Gyere, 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 gyere! Megvan az, itt a Milán előtted! Az, jó! Gyönyörű. Márk, ébredj! Na, passz le, passz le! Passz le! Bravo, Mirko! Legyen embered! Keres ember! Nem nézed?
Rakd a táskámmal. Figyelj a kettesre, Viktor, Vigyázzatok, kettő. elraktad, ugye? Vagy én raktam rá. Hajrá, fiúk! Gyere följebb, Mirko, jöjj, Kölci! Már, jöjj, gyere följebb! Milán, gyere balra! Gyere vissza lesről, Eri! Milán, itt az embered, Milán, itt a négye! Milán, vissza kell menni! Szép volt, fiúk! Viktor, gyere ki! Viktor, ki az embered? Kösz. Köszi. Felé jöjjön! Gyere föl, gyere föl! Hajrá, víz! Köszi. Gyere Milán, úgy van? Passz, és indulok! Azaz, szép volt! Ez az, Pegyka! Lőj, lőj, lőj! Azaz! Következőben lesz! Menjél vele, Áron! Áron, érjél vissza, Áron! Úgy van, Áron, bravo! Simander, menj előre! Simander! Gyere Milán, meg legyen meg! Úgy van! Lesre figyelj, Noé! Érjél vissza, Simander, támadom, nem hagyom! Úgy van! Hajrá, fiúk! Jó! Nem hiszem! Feszítsd le! Viktor, maradj középen, mindig kimész oda a Jonatához, középen meg üres az ember. De úgyis les volt. Nem volt les. Les volt. Les volt. Nem értem. Bravo, Viktor, tovább, Viktor, nem adom föl! Gyerünk! Megvan az. Jó. Ne bújjál, Milán, ne bújjál! Helyezkedj közelebb a Márkhoz! Peti, koncentrálj, már 2-nél tarthatnál. Legyen már egy jó passz, Márk! Hajrá, víz! Gyerünk, Domi! Jó, ügyes. Szép volt. Szép. Jó, szép. Gyere most már vissza, figyelj már, indítás lesz! Találkozz vele!
Jó, így a jó. Ádám! Az adást támad meg! El kell rúgni, Ádám! Gyere már! Gyere már! Előre! Vonal mellett! Jó. Úgy van már! Na végre! Hajrá, fiúk! Segíts neki, Milán! Majd a cipőfűződet valamikor közben. Hajrá, fiúk! Jók vagytok! Nem oda már! Szerezzük meg, találkozzunk velük! Gyerünk, Szimándel, az a tiéd! Érj oda, Áron! Jó. Úgy van! Lesre vigyázz! Végre! Támad tovább, Áron! Lefújta. Viktor rúgja! Hát így egy Viktor! kicsit így tolta. Szimándel, menj föl! A Viktor elvégzi! Már baj van? Hogy gyere följebb! Azaz. Hajrá, víz! Peti, cipőfűző! Cipőfűző! Nem hallja. Meg fogod létsz egy kicsit, még leveszem a kabátot. Nem jó a füle. Hegy. Hogy veszed te? És ez Gyere, Viktor! Hajrá, víz! Hajrá, víz! Gyere, Milán! Gyere, Milán! Milán, gyere, fussál! Azaz. Jó gyors vagy. Ajaj. Ajajaj. Jó. Jaj. Ajaj. Szép. Mi van? Miért? Ezt most miért fújta le, vagy mi van? Hát nem engedte. Nem volt ez olyan. Szerintem sem. 9-es mögé álljunk már oda, el fogja indítani! Hajrá, víz! Álljál! Jó, anya, veheted. Anya, Peti, cipőfűző! Vegyem én? aha. Ja. Ne tetted, rúgd el! Vedd föl, Viktor! Az jó. Nagyon Szép. Viktor, maradj vissza! Úgyis Nagyon jó. Megvan még? Gyere, gyere! Jó. Azaz. Ért utol! Maradj az ötösen, Milán! Hajrá, víz! Szimándel! Szimándel! Ott van üresen a piros cipős, előtte! Ott! Így van! Menj vele, Hunor, menj a 17-te! Hello! Szia. Hello. Gyere, Hunor, gyere, Hunor! Gyere rá! Gyere rá! Az miért? Noel, te is! Így van! Csinál! Gyerünk, Hunor! Érj oda! Janó! Szép! Gyönyörű! Érjél vissza, Milán, érjél vissza, mert az Noel előragad! Levi, menj! Na!
Szép! Nagyon jó! Leesés. Bravo, Kotyaró! Passz be! Azaz! Gyere, gyere, gyere! Kifelé! Úgy van, Milán, nagyon jó! Mozgás! Ne csinálja meg, ne lőjön! Gyere följebb, Puzsor, gyere följebb! Jó! Hajrá, víz! Lőj! Ez az! Szép volt! Amúgy meg már életlen. Már lehetne 3 óra. Hát ez nem tudod. Megvan, Milán! Jó! Szuper! Becska, ez a szuper! Levi! Vagy Bence, valaki! Mi történt? Gyuri, cserélnék! Gyuri! Cserélnék! Cserélnék! Ez a foci. Jonatán, gyere! Csajok meg Meg a pia. Igen. Gyerünk, Martin! És emlékezünk olyan olyan. Balázs fussál. Szép. Viktor, haza! Gyerünk, Viktor, tovább! Mögötted az ember, Martin! Ő lesz majd a tiéd! Gyere tovább, Milán, gyere vele földszín, jön a labda, látod? Úgy van már! Balázs, Azaz. Adjad neki! szállosál? Ha, úgy van! Gyere, Hunor, gyere rá! Na, ez jó! Na. Azaz! Gyerünk, Levi! Lőj egy! Lőj! Martin! Martin! Ez kifelé, vonal felé, nem befelé! Látod? Most már máskor is jönnek el. Minden meccsen itt kell lenned. Milán balra, balra, Milán balra! Gyönyörű. Hello, hello. Éla! Ja. Hajrá, víz! De azért meg. Érdekes. Ugye? Jöttem a kiszak. Ez a víz.
Ne vitt ilyet. Középen figyelj, ott van. Aztán lerúgod. Azért ez... Áron, gyere! Áron, gyere! Ez nem sajra. Ja, simán lehetne. Vissza. Inkább csak simán felrúgtak. Szép volt, fiúk! Csak leüljük fel. No. Igen. Viktor, itt vannak az emberek! Itt, bal oldal! De az Jól vagy, Peti? Peti, jól vagy? Kérjél ilyen hideg sprét! Dobálj már, labdára! Szép! De most ez sárga? És az előző miért? Mi? Ez miért sárga? Az előző miért nem volt az? Mert az előzőnél a labdát. Nem. Tegyük a két bokáját. Kapta az első sárga. Ugye? Abszolút, abszolút. De a piros, az kilógott az elről. Fent lesz majd a honlapon. Jó. Lementem. Az MLS honlapján ott lesz. Ez az. Legalább már van valaki. Na, jó van. A sárga is kezelik már, igen. Ne, de az már rossz, mert Sárga, piros. kim volt. De kim volt már? Semmi baj. Az igen. Ugye simán lefutott az egy lány. De nem, a lefutott. De fiú hangja van. Fú, leülök a B-szektől, de volt egy Itt van zsepi a táskámban, elég. volt szakálla, de lánghangja volt. Az már más. De tényleg. Bravo, Janó! Az semmi, persze, az igen. Az megvan. Ja, az igen. Megérte. Nem, nem engedett ezt félpályát. Nem engedett. Azt hiszem a Domiról volt szó. Gyerünk, Levi! Megvan. Lesre, gyere! Úgy jó. De ez... Ez se volt semmi. Essen le! Bravo! Ez igaz. Marci, bravo! Gyerünk, Balázs! Zsák! Az, hogy játék. Hát kösz. Együtt vagytok, Levi, az jól nem mondtad. Gyerünk, Levi! Azaz. Gyerünk! Ez az, gyerünk! Gyere, Doma! Mind a kezed! Nehogy maga! Azaz. Levi, egy kis tér! Szép volt, Levi! István, bravo! Jó. Ó! Test ellen? Hát kirúgta egy az egyben a bokáját. Test a test ellen. Szerintem. Hello. Hello, jó?
Beszéljetek már. Gyerünk Balázs! Most jó az irány. Jó, szép volt! Dur. Az igen, de Shrek Na, Levi, támad le! Úgy van! Ez az! Az igen! Jó, szöglet. Mi? Mi szöglet? Olyan kintről. Jó, hát segít neki. Most mi történt? A kapus rúgta ki! Hát de... Hajrá víz! De a kapus rúgta ki, ez nem az Nem, igaz? volt valami szabálytalanság. Így se rossz. Ez semmilyen. Nőj! Gyönyörű! Ez az! Hajrá víz! Hajrá víz! Hova mész? Bent indította, ugye? És nem szívottam erre rá. Ha, Levi az nagyon jó. Nagyon jó. Szép volt! Na, na! Na, na! A színpad hozzátok rá. Hol bejátszik? Ja, látom. Hogy szalad? Hogy ment át a bíró vizsga? Hát ez egy jó kérdés. Meg letámadja a Janot. Nézd meg, még volt. Ne. Hadd menjen. Nagyon jó, ugye Lára? Ez az. Szép volt! Gyerünk Marci, jó vagy! Ügyes vagy! Na! Lebombázzák a nézőket is. Van, aki visszaadja. Gyerünk Balázs! Cserélgeti őket pedig már menet közben. Ja, na. Gyönyörű! Nagyon jó! Hölgy! Nagyon jó! Lőd! Bence, lőd! Nagyon jó! Szép volt! Nem láttam még. Dani, bravo! Még volt. Majd most.
kirúgta a lábát. Gyere, Dominik! De hogy sárgát se át. No! Öngól! Ez az! Bravo, Levi! De vissza Vissza kellett futni. Kezd. Most nem kösz. Vissza. De nincsen. Akkor van már egy másik a táskámban, valahol alul. Lás volt. Nem akartak szólalni. Nem akar. Nehezen jött ki. Amikor nekünk Akkor azonnal. azért a parkolóban megvárja a bíró. Szegény, ezt is megvált, hogy megszületett. Szólj, mi majd sorfalat állunk. Semmire látsz, hogy... Csak jó bír. Úgy mászott le, aztán vagy. Bír garázs. Nem én voltam. Ez az. Szép volt, Balázs! Elment. Aha. Most nem. Rákja. Azt hittem, hogy Darás, pedig azt mondtam, hogy Balázs. Egy bújság. Lépjék közelebb a kapusodhoz, a Viktor megjöjjön följebb. Hány perces a főidő? 35. Nem egy 3 perc. Főidő? 3 perc. És mennyi idős egy főidő? 35 perc. Később tesz még? Azt lehetetlen. Szerintem 30. 35. Egy percet. Mi van 3 perc? Mi? Az lehetett. De akkor később kezdték jóval. Még van 3 perc. Most a nyakig vizes? Kiszámolom neki, hogy ez basszus, hogy tényleg szétszivatták az Jaj, de cuki vagy. Ne viccelj. Ez az, na. Úgy! Nagyon jó. Szép volt, Balázs! Gyerünk! Ez az, szép. Nagyon. Ez az! Szuper. Jó van. Gyerünk, futás! Gyerünk, Domi! Bence, ez szerintem is, igen. Azért nem vagyunk másodperces. Jaj. Látod, milyen, hogy 2 fiút csinálsz? Ez megérte felkelni. És az valaki jól lekért Marina Halazemez listájára. Valaki más jön. Csak És akkor írta, ezzel Aha. Gyerünk, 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 gyerünk! Bassz! Nagyon jó. Nagyon jó. Domi, gyerünk! Szép. Hány kapus Három, négy lesz. Na nézd! Fú, Levi most nagyon jó formában van. Azt mondta Ferivel, hogy egy percre még, úgyhogy már nem mozogja. Tényleg? Aha. Nem mozog. De rúgjál még egy babahajban. De mégis mozog. Az egy az egyben le sem mozog. lesz a bébi, lesz a Mindegy, legközelebb is így kell jönni a Na, Ez az. Nagyon jó. Keresztezzük már! Láss! Hello! Fújj már le! Les voltál. Az második félidő.
Az igen, az jó, kezdi. Az jó. Hússál, kicsi. Köszönöm, hogy letörölted. Vagy nem itt volt? Szerintem már is végig törölte az egészet. Macskót pont előttetek van. Meccs végére felszállt. Hát, már kell támadni. Ő az jó. Szép. Igaz, a 17-es gyerek az nem is üres. A 17-es az hogy hívják? Hát nagyon ügyes. A Domi a 17-es. De ő nem is. Sudiba is nagyon jól játszik. Jó, én most nem is mentek. Jó. Ó, les volt. Les volt! Les volt, mert mindig. Szép. Nagyon ügyes vagy! Szép volt. Hajrá, víz! Ne hagyd magad! Azaz. Nagyot futottál. Hát ez mi? Sárga lap. Ezért nem kap sárga lapot? Óra törő játék. Nincs sárga lapod? Hát a piros nincs. Nem odaadta Balázsnak. Ez full hülye szegény. Nincs. De nem is ott volt. A kezdőkörön kívül volt. Ez nagyon hülye. Legyen ember! Na, gól! Kapus, jó, az baj. Én már vissza. Azaz. Ez az Balázs! Van is haladj. Hajrá, víz! Kint van. Szerintem kint volt. Gyorsan, gyorsan. Kint volt. Aha. Kapus, nézze meg a fűzőt! Fűzött. Aztán azt mondja, hogy az jó. Azaz. Hajrá, víz! Kimegy. Kiengedi. Na. Ez mi? Ráépítem el. Ezt mindenki tudja. Nem az aljáról kell nem húzni. A négyes. Ki a négyes? Nem tudom. Én még nagyon sok gyereknek nem tudom a... Jó. Minden rendben? Oké. Már megkötözte. Hajrá, víz! Ez is van. És ez mi?
Az igaz. Nézzétek, ez magyar? Ez les volt. Mi? Szép, Janó! Bravo, Janó, bravo! Gyorsan, gyorsan! Ez az. Ez jó is. Hajrá, víz! Úgy van. Aha. Nem is jó. Hoppá! Na, elhagyj róla! Úgy van. Nem megy, apát kérd meg. De azért nem tudod csinálni, hogy semmiért. Még egy is se kerül. Hajrá, víz! Ez kéz volt. Tényleg kéz volt. Hát ez házas. És kit érdekel az? Hát írál. Köszi, hogy szóltál, és most vissza is van. Visszament a kapu. Szép! Nem tudom, hogy fél pár elől rávinni. Segedebjézünk majd a levelek. Hát biztosan egy csomó a földön, tudod. Hajrá, fiúk! Mi? De az a nyilván. Erik, utó! Szívesen. Szegény, az a nyilván. Nincs a popcorn, biztos. Nem cseréljétek már be, vagy azt a Dominikot is, nagyon jó. Meg azt a Bencét is, mindig Bencét. Tényleg nagyon jó. Ki volt? De mit mutat ilyenkor? Hogy bedobálsz, de... Kicsit lusta. Az jó, az jó. Kész! Ó, szegény, fejbe rúgták. Kész volt! Fú, de jó. Jó, az kimegy. Újra menni a izéhez. Ez kész volt? Egy. Na. Szegény nagyon hülye bíró. Hajrá, víz! Egy az egyben itt kezel, ki volt téve a keze, és ez semmi. Ez semmi. Mi? Miért kirúgás? Történetváltozás az eredménye. Nem, de nagyon nem. Igen, hát azt mondom, hogy... Ez nem szöglet, hogy kirúgás ezt mondom. Nem kirúgás? Mi van? Ez nagyon hülye. Hát a tényleg. Az jó. Gól! Ez az! Szép volt, fiúk! Innen már nem fogják vissza. 9-es szám messze van. Bravo! Labdára! Hát kösz! Megvan. Így van.
ez nagyon magyaráz. De mi folyton? Nem tudom, Fortnite kezdés. Tanulj megbeszélni. Nem beszélek. Gyere! Nem azt mondta, hogy tanulj megbeszélni, hanem beszélek. No. Megvan az! Na, és engedd ki. Tanulj megbeszélni, hogy van. Na! Ez a Marci! Úgy kell tudni nyomni, hogy milyen a szél. Jobbra ki. Gyönyörű! Lőd! Kivédtük a lövényt. Ja. Így meg lesítettem. Bement a pályára a labda. Na majd Feribe ezért. Levették a lánykát. Biztos tiszta víz. Lehet, hogy lesz olyan, hogy Levi már nem jön föl. Nem. Hajrá víz! Fel, persze. Gyerünk, Milán, gyerünk, ez az! Na nézzük Levi. Ó, Eddig jó! Bravo! Gyere vissza, Viktor, gyere vissza! ez nem volt ott. Ez már tök nem néz kinek fúj, szóval 11-es nem van fúj. És piros lapja az még megvan. Elvileg. Követve, hogy a kapus piros lapot kapott. Belökés. Hajrá víz! Minden nem sikerül. Az a jó. Azaz. Középre! Jó. Lőd! Lőd! Szép! Uhú! Hat nulla. 2 Bence, Hat nulla. 2 másik Bence, 2 Levi. meg 2 Levi. Levi nem. Bencés Levi most milyen jókat nem mondani. Mindig eljut? Vagy csak a szerencsét? Reméljük, hogy... Szerintem egyre jobb. De hát tudod, ez csapat. Most máskor mások, ők így egy csapat. Az semmi nem volt. Az igen. Kék. Áron, menj a vonal mellé, jobbra! Nagyon. Azaz, szép. Hajrá fiúk! Dani, rúgjál gólt. Azaz, szép, szép. Gyerünk Balázs-szeddel! Húzd le! Szép. Jó. Gyorsan, Jenő. Volt, ahol kellett. Azaz. Már nincs jó. Új! Hát az mi? Tolják egymást. Az sem jó. Mit? Megtáltosod? Levi, ha itt adok majd jó tanácsokat szívül. Levi helyében én nem még. Én már rég kaptam volna szerintem 8 pirosakot. Hát azért. Jó, Jenő. Feri beírt a Bencének az instrukciót. Hát tudaták. Hát mert ő az edző. Még nem többet lőnek a fura. Igen, most úgy megtáltosodtam. Azt mondod, hogy meg a pénzéért.
Na, Jó. gyerünk, Dani! Gyerünk! Gyorsabb. Gyerünk, Dani! Megvan az. Megvan? Meg! Neki. Szép Megszerette volt! neki. Ez az. Miért nem bízott? Ez a 60, ez valami mit? Puff. Azaz. De hát volna. Vagy rajtunk, nem? Bravo! Nagyon blokkok ellene! Na, még egyszer. Menjél, Balázs! Ez a miénk. Nagyon jó. Nem így akartad, de így volt jó. Na, majd Dani. Hajrá, víz! Majd Dani, hagyj. Mehet el, nem mehet el! Dani, na. Hárman is ölik ezt a szegény Danit. Most ez az orrodból, vagy az hátból jön? Kint jön. Csúcsán. Nem jön. Ülem. Gyerünk. Hajrá, fiú. Hajrá, fiam. Hajrá, fiam. Azaz. Fél csapatot. Jó, de akkor nekem lesz egy Kristóf. Már minden... Szép, óriás. Vannak néha jó meglátásai, csak nem az, hogy izgul, hanem hát nem mindig válaszol. De nem mindegy. Húzzok, hogy a megyek. Be kell melegíteni a harmadik volt. Ez most az arra ide, hogy lássuk mi is azt a Azaz. Vigyázzunk! Hajrá, fiúk! Gyerünk Balázs! Gyerünk, Balázs! Az itt a ilyen. Ne cselezd, rúgjad! Gyere, Balázs! Nem volt. Kim volt és a sárga jön, csere után. Hadd számoljon meg, jó? Utána. Fordítva vette fel a sportszállat. Jó volt, annyi. Bátran, Frisi, bátran. Hajrá, víz! Kristály ki, gyerünk! Na, gyönyörű. Aj! Ó, de szép! Vigyázz, egy csőp. Ez az! Szép! Levi, fuss el, Levi, fuss el, gyorsabban. Azaz! Ne. Hajrá, víz! Mit csinál? Az év! Szarhám, utána csúszott. Azaz! Ez az, Domi! Gyerünk, Domi! Nem szaladt eléggé. Ciri! Úgy van. Megvan az? Megvan a Ja. Ciri. Nagy És Nőj. ez Lőtt, Bence. Ne,
kész. Nem, na, csúsz rá. De rágd a cukrot. Szerez vissza, nem? Azt, hogy Levinek, ez nem a Levi. Neki se rossz. De... Nem Máté. Matteo! Az igen. Micsoda, megvan ott is. Levi, passzolj le. Na most! Igen! Bence, lőd! Jó. Szép. Kapaszkodjál, jó? Kezdből vettem az egész. Aha. Ha nem nyomom el, akkor egybe szoktam. Idóra. Csak. Lejössz magam. Én most elnézem, hogy szerintem 2 órán keresztül egyébként. Nagyon jó ez a meccs. Biztos, hogy nem. Levi. Na, Azaz. gyerünk belé! Még. Azaz. Levi, az megvan! Mi van? Ha? Hát ott állt a kapufánál az ember. Szegény szívja. Hát nézd, tetszem. Most az idő. Jó. Ruma. Átlórugás, azt mondja. Megvan Levi. Nem, nincs meg Levi. Védelmünk jól működik. De beleértek. Nem. Ez itt a Melvin? Ez itt a szemed? Talán. Hát ez mit csinál? Nőtt. Csak úgy nőtt. Majd lesz. Még egy 5 év. 4-5 év. Az jó nagy volt. Janó, Janó! Krisi! Szép Janó! Jó, szép. Hajrá, fiúk! Azaz, jók vagytok! Domi! Megnéztek közben, mi van még. Krisi, nem sétálunk. Kristóf, ne sétálj már. Minek hátra? Ne hátra! Az jó. Ott a Levi, ott a Levi! Halló! Szöglet. Kim vagy? Mi nem szöglet? Az igen! Hogy elrúgta? Nagyon szuper. Az jó volt. Na, így is rossz. Nem állt, Levi. Húzd vissza. Húzd vissza. Kapucni van. Ja.
Gyorsan hátra kellett volna. Feri bár rosszul állított. Leri, tiéd! Szép! Ez az nem. Mi van? Ja, igen. Mozog. Tessék. Hol Kocsiban. Az jó. Nagyon jó. Na! Levi, mit csinálsz? Nem megy ki. Ja, De most kiment. vagy csak 9 perc. Ez még mondtál 10 percet, hogy gyakorolják majd a büntetőt. Igen? Aha. Most jó idő van. Hajrá, víz! Micsoda? Levi, hol vagy? Jó! Ez az! Nem volt. Mi? Les nem volt. Te nem édves? Les volt. De hogy lehetett les? A kapusról pattant be! De lehet, hogy pont olyan. Az ki is megy. Kapusról pattan be. Visszanézzük. Van szemüvegen, bedobjuk neki. Doma, ezért nem menjen ki a labda, érted? A vonalon kívülről! Arra nézd. Ezért nem menjen ki a labda! Ez a! Mozgás! Na, Nem érkezik. senki el. nincs. Megvan. Levi, fussál! Nem már segítsél már neki. De már ki volt, de jó is volt. Levi, ez nincs. Na, Levi. No! Levi, mit csinálsz? Na, nincs kint elég. Mikor megy el a bíró? Tehát milyen abban van a kapusról pattant be. Szóval 3 meg nagyon szép gól volt. Szóval Már lőttél volna egy 5-6. ez hogy viszi el? Ja. Mit emberre elviszi? Na, az meg lehet. Csúszalás, elviszi. Meg is van. Ott a Levi. Na, Levi, fuss! Levi, fuss! Fuss, Levi, fuss! Megvan az Levi, add be! Szép volt Levi! Ne te fuss a labdáért! Ne se állna szerintem. Ez már nem érkezett, és önbizalom növelő már. Még jó meccset játszik. Azért van fölfőben. Azaz! Ja, azaz! Kapus gól! Mit csinálsz? Ott is. Le kellett volna neki gurítani hátra. Kész volt, Zsani. Na most kell visszamenni. Lövésre. Hát még maradj. Ezzel megalázzuk az ellen. Mindegy, így. A kapus is rúgott nektek egy gólt. Nem sokáig. Az Nincs semmi. mit a kapus. Cserélni, Expori! Már késő. Már bedobta. Hál' Istennek. Előbb szóljál, ha mert. Levi, azt te vagy. Végig. Levi, végig. Lepasszolj. Jó. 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 De hova mész? Ez az Máté. Azaz. Jó, Bence! Ismétlés volt, azt mondja.
Na visszateszek is. Meg vagyunk. Pihensz? Pihenjél, mert te vezetsz lefelé. Nem, jó, de jó, nem, jó, jó. De szerintem. Hol passz fogadni? Ó, Persze, semmi. jó. Gyerünk, Dominik! Na most egy Gyerünk, bum, Domi! bum, bum, bum. Lőd! Ó. Jaj. Ismerős, mi Levi? Remélem nem orvos volt. Kiállítás Miben nem mész oda? Na, szállj is. Gyere Dominik! Gyere Dominik, gyere! Gyere, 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 futás! Fejére kapott egyet szegény. Hát, mert mondtam neki valamit. Ügyes vagy, Domi! Egy csel, két csel, még mit akartál? Tovább kell. Visszahibázni. Egy csel, két csel. Oké, szuper. Üljél már le, Balázs! az Bence. Elcseszed, mondtam. Pontos a pszichológia, hogy viszont. No, Máté, menj Máté, ez az! Meg lesz az! Minden oké? Minden. Basszus, hogy én csak a környezet, de mi van. De rendben van akkor, hogy szuper. Ilyet hiszem. Egyszer lesre figyelj! No, No! Na, Nem jött oldal. írtó azt. mondd vissza. De ne, nem jó. Az sem rossz. Na. Arra jött, igen. Elcseszik. Miért úgy tudjuk? Jó. Egyedül. Ugyan volt. Jó, de még egy lány. Na, ki jön? Na. Nincs ott senki se? Nincs. Mi történt? Levi, miért nem futottál oda? Nincs erő. Csak kimegy. Hát miért fog? Ne fog volna veled. Na, mindjárt vége. Egy perc. Nem baj, Bence szerzett másodleget. Jaj. Gyere, vedd föl. Hagyja. Itt van. Az szép volt. Annyi van még? Dobd be oda. Megvan. Az karakterője? Nem baj, jó. Hűsége. Igen, most kéne. Nem. Gyerünk, rúgj egy gólt még a végén. Ja.
Nagyon jó. Levi, vigyázz, Levi! Lőd! Szép volt! Inkább úgy. Milyen 5 perc? Most van vége. Azt mondta 7 perc. Szép volt, Levi! Levi, nem pókjártak, vagy pókjártak. Jön a másik csapat. Még volt úgy nekünk. Itt van egyedül. Azaz, szép. Levi, meg lesz a harmadik. Nem kapsz ebédet. Na jó van. Szép